Az Egyesült Államoknak haladéktalanul meg kell tennie a védelmi intézkedéseket az ellenséges támadások ellen, melyek érkezhetnek az északi vagy déli sark felől. Figyelmeztetett Richard E. Byrd ellentengernagy 1947-ben. Szavai dermesztő figyelmeztetésként hatottak. Egy új háború esetén olyan repülőtárgyak támadhatják meg az Egyesült Államokat, amelyek pólustól pólusig hihetetlen sebességgel képesek repülni. Mi történhetett az Antarktiszon, ami erre a meghökkentő kijelentésre késztette a híres sarkkutatót? 1946 végén nagyszabású amerikai expedíció indult útnak a Föld legzordabb ismeretlen kontinensére. A High Jump hadművelet fedőnevű antarktiszi küldetés azonban alig másfél hónap múlva váratlanul véget ért, jóval a tervezett befejezés előtt. A flottát mintha ismeretlen erők kényszerítették volna menekülésszerű visszavonulásra. Azóta találgatások és legendák övezik ezt az expedíciót. Vajon egy barul sikerült tudományos kutatás volt csupán, vagy a világ peremén kibontakozó rejtélyes összecsapás? Dokumentumfilmünk nyomába ered a hivatalos verziónak és az alternatív elméleteknek, hogy feltárja az Operation High Jump titkait. Mielőtt elmerülünk az expedíció rejtélyeiben, arra kérlek, hogy iratkozz fel a csatornára és kapcsold be az értesítéseket a kis csengőikonra kattintva. Valamint ha tetszett a videó, kommentelj és lájkolj. Köszönöm. A második világháború végnapjaiban számos pletyka keringett a harmadik birodalom titkos fegyvereiről. Ezek között előkelő helyen szerepeltek az állítólagos náci repülőcsészealjak, más néven Wunderwaffe, csodafegyverek. Német mérnökök és okkult társaságok állítólag kísérleteztek antigravitációs hajtóművekkel és korong alakú repülődépekkel, mint a Haunebú és a Die Glocke, a csengő projektek. Bár a történészek többsége szerint ezek a történetek csupán a háború utáni konteók és mítoszok, tény, hogy a háború alatt szokatlan égi jelenségeket jelentettek a szövetséges pilóták. Ezeket nevezték el Foo Fightereknek, rejtélyes fénygömböknek, melyek a szövetséges bombázók közelében jelentek meg, s amelyeket egyesek német technológiának tulajdonítottak. A náci vezetés ezoterikus érdeklődése is hozzájárult a legendákhoz. Hitler és Heinrich Himmler támogatásával okkult csoportok, mint például a Vril társaság, spiritualizmust és médiumokat hívtak segítségül, hogy kapcsolatba léphessenek állítólagos földönkívüli vagy földönkívüli eredetű forrásokkal. Egyes beszámolók szerint egy Maria Orsic nevű médium állítólag idegen lényektől származó üzeneteket közvetített, melyek az Aldebaran csillagrendszerből érkeztek, és amelyek a német mérnököknek segíthettek az új technológiák kifejlesztésében. Bár ezekre a történetekre nincs konkrét bizonyíték, az biztos, hogy a háború végén a náci tudósok és mérnökök közül sokan az Egyesült Államokba kerültek az Operation Paperclip keretében. Velük együtt érkezhettek olyan titkos kutatási anyagok és tervek, amelyek tovább táplálták az UFO-król szóló spekulációkat. A háború végén felmerült a gyanú, hogy a náci SS Fekete Naprend titkos bázist létesített az Antarktiszon. 1938-39-ben Németország expedíciót indított Neuschwabenland Új-Svábföld területére, és később egyesek azt állították, hogy ott föld alatti létesítményeket építettek ki. Hitler legodaadóbb hívői és fejlett technológiái talán a jégmezők közé menekültek, legalábbis ezt sugallták későbbi összeesküvés elméletek. E teória szerint a náci tudósok a föld mélyében vagy az Antarktisz alatt találtak menedéket, ahol esetleg idegen civilizációkkal kerülhettek kapcsolatba. A hidegháború kezdetén a szovjet hírszerzés is foglalkozott azzal a lehetőséggel, hogy Antarktisz rejt valamit. Nem véletlen, hogy pár éven belül nagyszabású amerikai haditengerészeti expedíció indult a térségbe. 1946 nyarán, nem sokkal a második világháború lezárulta után, az Egyesült Államok hadvezetése egy példátlanul nagyszabású antarktiszi expedíció megszervezésébe kezdett. A High Jump művelet,
hivatalos nevén United States Navy Antarctic Development Program 1946-47. Célja az volt, hogy az amerikai haditengerészet jelentős erőkkel jelenjen meg a Föld legdélebbi kontinensén, tudományos kutatásokat végezzen, és felméri egy állandó bázis létesítésének lehetőségeit a jégbirodalomban. 1946. augusztus 26-án Chester V. Nimitz admirális, a haditengerészet műveleti főnöke sajtótájékoztatón jelentette be a High Jump expedíció indulását. A művelet parancsnokául Richard E. Byrd ellentengernagyot nevezték ki, aki addigra legendás írnevet szerzett sarkkutatóként. Byrd az 1920-as, 30-as években számos expedíciót vezetett. 1926-ban állítólag elsőként repült át az északi sark felett, ezért hazatérve kitüntették a kongresszusi becsületéremmel. 1929-ben pedig a Little America bázisról felszállva elsőként repült át a déli sarkot is. A háború hőseként és tapasztalt felfedezőként Byrd volt a természetes választás egy ilyen nagyszabású vállalkozás élére. Byrd mellett a hadműveleti parancsnokságot Richard A. Cruzen ellentengernagy látta el. Ő irányította a flottát és a katonai feladatokat. Az Operation High Jump, hivatalos nevén Amerikai Haditengerészet déli sarki fejlesztési programja 1946-47 minden idők legnagyobb antarktiszi expedíciója volt. A tervezés hónapokig zajlott, a logisztika pedig óriási erőforrásokat igényelt. A flotta kötelék, a 68-as műveleti egység, Task Force 68, 13 hadihajóból állt, melyeket később egy tengeralattjáró is kiegészített. A kötelék magját egy repülőgép hordozó, USS Philippine Sea, egy parancsnoki és szállítóhajó, USS Mount Olympus, rombolók, ellátóhajók, valamint 2 jégtörő alkotta. A fedélzeteken és kísérőhajókon összesen mintegy 4700 főnyi személyzet szolgált, köztük tudósok, katonák, pilóták és mérnökök. A vállalkozás méretét jelzi, hogy több tucat repülőgépet és helikoptert vittek magukkal, köztük 6 darab R-4D, DC-3 szállítógépet, 6 Martin PBM Mariner repülőcsónakot és legalább 6 Sikorsky helikoptert, melyek mind a fagyos viszonyokra lettek felkészítve. Ilyen léptékű poláris expedíciót korábban soha nem hajtottak végre. A High Jump hadművelet célkitűzései hivatalosan egyszerre voltak katonai és tudományos jellegűek. Az Egyesült Államok haditengerészetének jelentése szerint a következő fő célokat tűzték ki. Kiképzés és eszközök tesztelése, személyzet kiképzése és haditechnikai felszerelések kipróbálása extrém fagyos körülmények között. Szuverenitás kiterjesztése. Az Egyesült Államok szuverenitásának konszolidálása és kiterjesztése az Antarktisz minél nagyobb területére, bár ezt a célt a nyilvánosság előtt tagadták a küldetés során. Bázisok létesítésének felmérése. Annak vizsgálata, milyen lehetőségek vannak antarktiszi támaszpontok létrehozására, fenntartására és hasznosítására. Megfelelő bázishelyszínek felkutatása. Légibázisok építése jégen. Technikák kidolgozása és tesztelése jégmezőn kialakítandó repülőterek létrehozásához és üzemeltetéséhez. Különös tekintettel arra, hogy e módszereket később az északi sarki grönlandi hadműveletekben is alkalmazhassák. Tudományos megfigyelések. Az elektromágneses terjedési viszonyoktól a geológiai, földrajzi, hidrográfiai és meteorológiai viszonyokig minél több tudományos adatgyűjtés az antarktiszi térségben. Kiegészítő feladatok. A Nanook expedíció nevű, Grönland térségében zajló kisebb haditengerészeti kutatás támogatása, annak eredményeinek kiegészítése. Sok kutató azonban gyanítja, hogy a valódi cél a feltételezett náci bázis felkutatása és megsemmisítése lehetett. Ezt a szovjet vezetés is gyanakodva figyelte. Egy szovjet katonai folyóirat már 1946-ban arról írt, hogy az USA katonai bázisokat akar létesíteni a sarkvidéken. 1946. december elején a High Jump expedíció hajói több kikötőből kifutva megkezdték hosszú útjukat a déli sarkvidék felé. A konvojt 3 részre osztották. Egy keleti csoport, George Dufek kapitány parancsnoksága alatt, és egy nyugati csoport, Charles Bond kapitány vezetésével, repülőgép anyahajókkal és repülőcsónakokkal, valamint egy központi főerő, az ISS Mount Olympus parancsnoki hajóval és az ISS Philippine Sea hordozóval.
melyeken maga Byrd admirális és a légiegységek utaztak. A jégtörők, USS Burton Island és Northwind jártak elől, hogy utat nyissanak a vastag jégmezők közt. A déli nyárnak köszönhetően december végére a flottának sikerült behatolni a Ross-tenger jegébe. 1947. január 6-án, vízkereszt napján, az első egységek partot értek a Ross-Self jégperemén. A fagyos tájon azonnal megkezdődött a Little America 4 bázis kiépítése. Tengerészek és tudósok tucatjai szálltak partra a hó és jég birodalmában, magukkal hozva traktorokat, lánctalpas járműveket, sátrakat és tonnányi felszerelést. Néhány napon belül felállították a főtábor sátrait, és felépítettek több könnyű épületet a hóban, sőt, a repülők számára 3 hosszú, döngölt havas felszállópályát is kialakítottak a jégen. A bázison lobogott az amerikai zászló, és a tábor karácsonyfát is kapott, előzőleg még erre is gondoltak a szervezők, hiszen a hajók az ünnepeket a tengeren töltötték. Miután a támaszpont elkészült, kezdetét vették a légi felderítések. Január közepétől a 6R-4D repülőgép sorra startolt a Philippine Sea hordozó fedélzetéről, katapult segítségével, rakétákkal megrövidített felszállással. Byrd admirális is egy ilyen gépen repült át a végtelen fehérség fölé. A repülőgépek egyirányú utat tettek meg, nem tudtak visszaszállni a hordozóra, így a bázison landoltak és ott is maradtak a jégen az expedíció végéig. Emellett a 2 vízirepülőgép anyahajóról, USS Pine Island és USS Currituck PBM Mariner repülőcsónakok indultak a partvonal feltérképezésére, amikor az időjárás engedte. A helikopterek is fontos szerepet kaptak. A jégtörők előtt repülve keresték a nyílt vízi átjárókat a jégmezők között, és mentési készenlétben álltak a személyzet kimentésére, ha valaki bajba kerülne a fagyos vízben. 1947. januárja az antarktiszi nyár közepét jelentette, viszonylag kedvező időjárással a műveletekhez. A High Jump flottája teljes gőzzel látott munkához. A repülőgépek és hajók nap mint nap indultak feltérképezni a fehér kontinens addig ismeretlen partvonalait és belső területeit. A nyugati csoport a Ross-tenger térségétől nyugatra, Mary Byrd földpartjainál térképezett. Itt feküdt a Thurston-sziget és a Bellinghausen tengervidéke, míg a keleti csoport egészen a távoli Peter Eye-sziget körzetéig hatolt, az Amundsen-tenger és Ellsworth földpartvidékén. A hidroplánok, a PBM Mariner repülőcsónakok a nyílt tengerről szálltak fel, és hatalmas területeket fotóztak végig a partok mentén, leszállva néha a vízre üzemanyagért vagy mintavételre. A szárazföld belsejébe Byrd 6R-4D repülőgépe repült be, a Little America 4 jégtáborból kiindulva. A levegőből napi több ezer légifénykép készült a jégtakaróról, hegyvonulatokról, gleccserekről, olyan tájakról, amelyeket emberi szem addig sosem látott. A pilóták hatalmas kockázatot vállaltak. Előre nem lehetett tudni, milyen hegyek vagy völgyek bukkannak elő a térképezetlen vidéken. És a sarki időjárás percek alatt változott naposról hóviharra. Az antarktiszi nyár azonban rövid és szeszélyes. Január 17-én éppen amikor a központi csoport hajói a Bannock-öbölénél kikötöttek, különös természeti jelenség zavarta meg az egyik felderítő repülést. A Pine Island anyahajóról felszálló George 1 jelű Martin Mariner repülőcsónak 3 órás repülés után viharba került Kelet-Antarktisz felett. A pilóta Ralph LeBlanc 1000 lábra emelte a gépet, hogy kikerülje a hóvihart, de úgynevezett jégblink jelenségbe futottak. A mindenfelé vakítóan csillogó jég és hó miatt a navigáció lehetetlenné vált. A gép egy jeges hegyoldalnak ütközött és lezuhant. A George 1 a becsapódás után tűzgömbé vált, a kifolyó üzemanyag lángra lobbanása miatt. A 9 fős legénységből 3-an azonnal életüket vesztették. Wendell Henderson rádiós, Frederick Williams mérnök és Maxwell Lopez navigátor. A többi 6 ember, köztük a súlyosan megsérült LeBlanc pilóta valósággal a poklok-poklát élte át a fagyos pusztaságban. A roncs mellett a dermesztő viharban ideiglenes táborba húzódtak, és 13 napon át vártak segítségre, miközben élelem és gyógyszer alig állt rendelkezésükre. A rossz időjárás miatt ugyanis majdnem 2 hétig keresni sem tudták őket a társak.
Január végén végre felszállhatott egy keresőgép, amely észrevette a hómezőn a repülőgép fekete füstös romjait, és mellette a hóba taposott óriási jelet, amellyel a túlélők üzenték. 3-an meghaltak. A mentőalakulat élelmet és eszközöket dobott le nekik, majd útba igazította a csapatot a legközelebbi nyílt víz felé. A túlélők emberfeletti erővel kimerülten vonszolták magukat a jégmezőn kilométereken át, mire elérték a tenger szélét, ahol végre felvette őket egy repülőcsónak. Az incidens megrázta a teljes legénységet. LeBlanc pilóta mindkét lábát elveszítette, súlyos fagyási sérülései miatt. A George 1 tragédiája azonban tragikus módon megmutatta, mennyire veszélyes és kiszámíthatatlan az Antarktisz, ellenség nélkül is. Egy másik drámai incidens majdnem magát Byrd admirális sodorta bajba. 1947. februárjában Byrd is felszállt az egyik Air Force D repülővel egy 4 gépes kötelék élén, hogy egészen a déli sarkig berepüljenek, elsőként az expedíció során. Miután sikeresen elérték a Föld forgástengelyének déli pontját, a gépek ledobtak egy kis Egyesült Nemzetek zászlót a sarkpont jeleként a levegőből, majd megkezdték a visszaút során a légi fényképezést. Ekkor azonban Byrd gépének egyik motorja hirtelen felmondta a szolgálatot, és az Air Force D zuhanni kezdett az üres jégsivatag fölött. A személyzetnek a dermesztő valósággal kellett szembenéznie. Ha kényszer leszállnak a sarkvidék belsejében, kicsi az esély a túlélésre vagy a gyors mentésre. Byrd parancsot adott, hogy minden felesleges terhet dobjanak ki a repülőgépből, az üzemanyaghordóktól a felszerelésen át, míg az élelmiszerig mindent, amit csak lehetett, kihajítottak a fedélzetről, hogy könnyítsenek a gépen. Csak a fényképezőgép filmtekercseket és a felvételeket őrizték meg nagy becsben, hiszen addigra rengeteg pótolhatatlan fotót készítettek. A megkönnyített repülőgép lassan ismét emelkedni kezdett, és nagy nehezen kiegyensúlyozta magát a levegőben. A személyzet megkönnyebbülésére az Air Force D végül visszaért a Little America 4 tábor rögtönzött jégrepterére, és egy motorral is sikeres leszállást hajtott végre. Byrd admirális így épségben megúszta a majdnem bekövetkező katasztrófát, de ez az eset is jól mutatta, milyen vékony mesdjén táncoltak az expedíció repülősei a Föld legbarátságtalanabb égtáján. A High Jump expedíció során számos kisebb baleset és kihívás is adódott. Az egyik helikopter, amely jégtörő hajóhoz volt vezényelve, a jeges szél miatt a tengerbe zuhant, mikor a rotorjára vastag jégréteg rakódott. Szerencsére a személyzetet sikerült kimenteni a fagyos vízből. Egy másik helikopter a Philippine Sea fedélzetéről szállt volna fel, de az erős széllökés oldalra sodorta és a tengerbe lökte. Ezt a gépet elvesztették a mélyben. A szélsőséges hideg a mindennapi munkát is lassította. A járműveket és repülőgépeket állandóan melegíteni kellett indulás előtt. A kenőolaj megfagyott, a benzin különleges adalékot igényelt, a fémalkatrészek pedig a hidegben törékennyé váltak. A repülőgépek propellereiről és szárnyairól felszállás előtt órákon át kaparták a jeget, mert a legkisebb jéglerakódás is tragédiát okozhatott volna. A személyzet tagjai, legyenek tengerészek a hajókon vagy pilóták a levegőben, extrém körülményekhez voltak kénytelenek alkalmazkodni. A hajók fedélzetén állandóan metszőszél fújt, a látási viszonyok gyorsan változtak, a hideg pedig a csontjukig hatolt. Mégis a katonák és kutatók kitartóan végezték dolgukat, gyakran jó adag leleményességgel. Például több ezer bambuszrudat narancssárga zászlókkal jelöltek meg, és szúrtak a hóba útjelzőként a traktoroknak és kutyaszánoknak, hogy visszataláljanak a táborba a végtelen fehérségben. Az expedíció tudományos és felderítési eredményei is figyelemre méltóak voltak. A High Jump során a repülőgépek összesen mintegy 22 000 légi felvételt készítettek, és a haditengerészet jelentése szerint több mint 1,5 millió négyzetkilométernyi antarktiszi területet sikerült feltérképezniük. Óriási előrelépés a kontinens megismerésében. Byrd admirális büszkén jelentette ki, hogy reményei szerint a begyűjtött anyagból részletes térképet tudunk készíteni egész Antarktiszról. A fotófelderítés mellett a repülőgépekre különleges műszereket is felszereltek a geológiai kutatáshoz.
magnetométerekkel és gravitációs műszerekkel pásztázták a jég alatti földkérget ásványi kincsek után kutatva. Ezek a kutatások váratlan sikerrel is jártak. Az egyik bőrd vezette repülés során a műszerek óriási kiterjedésű széntelep jelenlétét jelzték a jégmezők alatt, ami arra utalt, hogy valaha, geológiai időben, az Antarktiszon is burjázó növényzet és szénképződés zajlott. Egy másik felfedezés során a légifelderítők egy hatalmas, jégmentes sziklafennsíkon jégmentes tavat pillantottak meg. A meglepő földtani képződményből a hidroplán leszállva vizet merített elemzésre. A kutatók meteorológiai ballonokkal vizsgálták a felső légkört, a tengerészek pedig az óceánban merülő szondákkal mérték fel a víz hőmérsékleti és áramlási viszonyait a déli sarkkör közelében. Mindezen adatok révén az Operation High Jump nem csak katonai gyakorlat, hanem valóban a kor legnagyobb sarkvidéki tudományos expedíciója is volt, amely rengeteg új ismeretet szolgáltatott a Föld utolsó ismeretlen kontinenséről. Az eredeti tervek szerint a High Jump missziót 6 hónaposra tervezték. A flotta akár 1947 nyaráig, azaz az antarktiszi tél kezdetéig a térségben maradt volna, hogy a lehető legtöbb feladatot elvégezze. Ehhez képest meglepő fordulat következett. Alig 6 héttel a partra szállás után, 1947. februárjának derekán az expedíció irányítói váratlanul lefújták a műveletet. De mi történhetett? Flight Log, Basecamp Arctic, 1947. február 19. 6 óra. A repülésre minden előkészület megtörtént. 6 óra 10 perckor felszálltunk teljes üzemanyagtartállyal. 6 óra 20 perc. A jobboldali motorkeveréke túl gazdagnak tűnt. Korrigálás után a Pratt & Whitney szépen működik. 7 óra 30 perc. Rádiókapcsolat a bázissal rendben. 7 óra 40 perc. Enyhe olajszivárgás a jobb motornál. Nyomásjelző normális. 8 óra. Kisebb turbulencia keleti szél irányából. Magasságot csökkentettünk. Nyugodt repülés. 8 óra 15 perc. Rádió. Minden normális. 8 óra 30 perc. Újabb turbulencia. Magasság 2900 lábra. Ismét sima repülés. 9 óra 10 perc. Jégtakaró alatt sárgás, lineáris foltosodás. Ezret 2 kört téve vizsgáljuk. Színek vöröses-lilásak is. Tájékoztatjuk a bázist. 9 óra 12 perc. Iránytű giroszkópok forognak. Nem tartjuk az irányt. Napiránytűt használunk. Nincs jégképződés. Vezérlés nehézkes. 9 óra 15 perc. Távolban hegyek látszanak. 9 óra 49 perc. 29 perc elteltével biztosan hegyek ezek. Korábban nem láttam ilyet. 9 óra 55 perc. Magasság 2950 láb. Ismét turbulencia. 10 óra. Hegység átrepülése után völgy látszik patakkal. Zöld völgy, a jég helyett erdők a hegyoldalon. Műszerek forognak tovább. 10 óra 5 perc. Magasságot 1400 lábra csökkentem. Balra fordulva zöld völgy, moha vagy gyep, másfajta fény. A nap eltűnt. Újabb balforduló. Állat a terepen. Elefánt? Nem, mamut. Távcsőből megerősítve jelzem a bázisnak. 10 óra 30 perc. Hullámzó zöld dombok. Külső hőmérő 74 Fahrenheit Fahrenheit. Kábot 23 Grótkázész. Rádió nem működik. Műszerek ismét normálisak. Zavarban vagyok. 11 óra 30 perc. Igen normális, ha a mondható táj fogad. Esteváros tűnik fel. Repülőgépet súlytalanul könnyűnek érzem. Kormányzás lehetetlen. 2 korong alakú repülő közeledik jelzéssel. Horogkereszttel. Láthatóvá válnak. Láthatóan más hatás alatt vagyunk. Kézben tartatlan a repülő.
11 óra 35 perc. Rádiószózat német akcentussal. Welcome, Admiral, to our domain. We shall land you in exactly 7 minutes. Relax, Admiral, you are in good hands. A motor leállt, a gép idegen irányítás alá került. 11 óra 40 perc. Második rádióüzenet. Landolunk. A gép, mintha egy láthatatlan liftben ereszkedne. Finoman érünk talajt. 11 óra 45 perc. Utolsó feljegyzés a repülőnaplóban. Magas, szőke férfiak közelednek, fegyver nélkül. A távolban ragyogó, szivárványbarna város. Hang megszólít név szerint, nyitni a raktérajtót. Engedelmeskedem. Egy kis lebegő járműbe kísérnek, amely a város felé visz. Érzem, mintha siklanánk, nincs motorhang. A város közelében a hatalmas, ragyogó épületek kápráztatnak el, a falak kristályszerű anyagból készültek. Olyan érzésem van, mintha egy mesében járnék. Megállunk egy nagy épület előtt. A vezetőim egy kicsiny, aranyló ajtón át kísérnek, és meleg, illatos levegő árad felénk. Halk zene hallatszik, mint egy kórus éneke, de a forrását nem látom. Egy széles folyosón haladunk, majd megállunk egy nagy, csodálatos teremben, amelynek mennyezete maga is ragyog. Itt egy magas, szép arcú férfi vár rám. Ő a mester. Szemei világítanak és kedvesen int, hogy kövessem. Hangja mély, csengő, hibátlan angolsággal szól hozzám. Üdvözlöm, admirális országunkban. Engedje meg, hogy biztosítsam, szívesen látott vendég nálunk, és nincs semmi félnivalója. Hamarosan látni fogja, miért hoztuk ide. A mester leültet, majd folytatja. Admirális, engedje meg, hogy felfedjem, ön nagy tiszteletnek örvend népünk körében. Ön egy nemes ember, aki átlépte világunk határait. Most az a feladatom, hogy átadjak önnek egy üzenetet a felszíni világ számára. Lassan közeledik a világotok vége. Kormányaitok figyelmen kívül hagyták figyelmeztetéseinket, és az emberiség önmagát pusztítja el. Felszíni hatalmak új és rettenetes fegyvereket próbálnak ki, s a föld egyensúlya veszélybe került. 1945-ben megpróbáltuk kapcsolatba lépni a felszíni világ hatalmaival, de süket fülekre találtunk. Most önt választottuk hírnöknek, hogy átadja. A tudományotokat, technológiátokat a béke és élet szolgálatába kell állítani, különben az emberiség jövője sötét lesz. A világotok nagy kataklizmák felé halad, és ezek közelebb vannak, mint gondoljátok. A mester elhallgat, szemeiben szomorúság csillan, majd lassan így szól. Amikor visszatér a világotokba, admirális, át kell adnia ezt az üzenetet. Nem tartóztathatjuk fel örökké az eseményeket. Eljön az idő, amikor mi, a belső föld népe kénytelenek leszünk közbelépni, hogy megmentsük azt, ami megmenthető. Ezután a mester feláll, és int a kísérőimnek. Most vissza kell térnie, admirális. Az üzenetünk azonban önnel marad. Kísérőim visszavezetnek a lebegő járműhöz, majd ismét a gépemhez. A motorok már járnak, mintha sosem álltak volna le. Kísérőim búcsút intenek, és eltűnnek a távolban. A rádióban ugyanaz a hang szólal meg, amely korábban köszöntött. Admirális, most szabadon távozhat, de figyelmeztesse a világot, soha többé ne térjen vissza erőszakkal a mi területünkre. Auf Wiedersehen! A műszerek újra normálisan működnek. A gép reagál a kormányzásra. A város és a zöld völgyek eltűnnek mögöttem, ismét a jégmezők fölött repülök. A táj kietlen és hideg, mintha az előző órák csak álom lettek volna. 14 óra, kapcsolat a bázissal. Jelzem, hogy minden rendben, de nem említem az átélt eseményeket. Tudom, hogy nem hinnék el. 15 óra, leszállás a bázison. Zárt körű eligazításra hívnak, ahol magasrangú tisztek és kormányzati emberek várnak. Egy ismeretlen civil szigorúan rám néz, majd azt mondja. Admirális, ön most egy olyan küldetésről tért vissza, amely a legmagasabb államtitok. Amit látott, hallott vagy tapasztalt, soha nem kerülhet nyilvánosságra. Szolgálja hűségesen hazáját és felejtse el mindazt, amit odabent tapasztalt.
nincs választásom. Aláíratnak velem egy titoktartási nyilatkozatot, és közlik, hogy a naplóm ezen részei szigorúan titkos minősítést kapnak. Záróbejegyzés a naplóban. Ezek a naplóbejegyzések 1947. február 19-én történtek és igazak. Most, életem alkonyán kötelességemnek érzem, hogy elmondjam. Egy hatalmas igazság rejlik a sarkok jégtakarói alatt. Egy nap eljön az idő, amikor az emberiség felkészült lesz ennek befogadására. És akkor talán a belső föld népe is újra felbukkan közöttünk. Február közepén, anélkül, hogy részletes indoklást adtak volna a nyilvánosságnak, a High Jump flottája sietve elhagyta az Antarktisz partjait, és megkezdte hazatérését. A hivatalos haditengerészeti jelentés szerint a korai befejezés oka az volt, hogy az antarktiszi téli időjárás a vártnál hamarabb kezdett el durbulni. Februárban már alig akadt néhány repülésre alkalmas nap, a viharos szelek és a fagy pedig egyre nagyobb veszélyt jelentett a hajókra és a személyzetre. Valóban, február végén gyorsan romlottak a körülmények. A jégtörő hajók napi küzdelmet folytattak a gyorsan visszafagyó tengeri jégpáncéllal, és félő volt, hogy ha tovább késlekednek, a teljes flotta a jég fogságába eshet. Így tehát 1947. február 24-én formálisan is véget ért az Operation High Jump, és a konvoj megkezdte hosszú útját vissza az Egyesült Államokba. A Little America 4 bázis sorsára hagyták a jégmezőn. A sátrakat és jégből épített tárolókat bezárták, a 6 R4D repülőgépet pedig ott hagyták abban a reményben, hogy egy későbbi expedíció esetleg újra használatba veheti őket. 1947. márciusának elején a High Jump flottája visszaérkezett az amerikai anyaországhoz. A kikötőbe befutó hajókat ünneplés helyett inkább kíváncsi csend fogadta. A közvélemény ugyanis keveset tudott arról, mi is történt pontosan a jégbirodalmában, és miért ért véget idő előtt a grandiózus küldetés. Byrd ellentengernagy hazatérése után azonnal Washingtonba utazott, hogy jelentést tegyen Forrestal védelmi miniszternek a tapasztalatokról. A 4 szemközti megbeszélés részleteiről semmilyen információ nem szivárgott ki, és a későbbiekben sem adtak ki hivatalos közleményt a High Jump expedíció értékeléséről. Sőt, amitől a történet még rejtélyesebbé vált. Az Operation High Jump teljes dokumentációját 1947-ben 100 évre titkosították, kivonva a nyilvános irattári hozzáférés alól nemzetbiztonsági okokra hivatkozva. Ez azt jelenti, hogy leghamarabb 2047-ben válhatnak a nyilvánosság számára hozzáférhetővé a részletes jelentések, naplók, felvételek és jelentőlapok, amelyeket az expedíció során készítettek. Byrd admirális a hazatérés után nyilatkozott ugyan a sajtónak. A chilei El Mercurio újság 1947. március 5-i számában interjút közölt vele, ám ebben inkább általánosságban beszélt a sarkvidéki tapasztalatokról. Ha egy új háború kitör, az Egyesült Államokat akár a sarkvidékek felől érkező ellenséges repülőgépek is megtámadhatják. Éget ért az az idő, amikor elszigeteltségünkben biztonságban érezhettük magunkat. Ma már a távolságok és az óceánok nem nyújtanak védelmet. Byrd admirális a nyilvánosság előtt többé nem beszélt részletesen a High Jump expedícióról, még emlékirataiban is csak futólag utalt rá, pedig korábbi útjairól szívesen mesélt. Egy érdekes utólagos felfedezés azonban napvilágot látott. Kiderült, hogy 1947-ben Byrd írt egy levelet az Egyesült Államok kongresszusának, amelyben az atomfegyverek mielőbbi bevetését sürgette, meglehetősen szokatlan módon, hiszen épp csak lezárult a világháború, és nem volt közvetlen konfliktus helyzet. Hogy Byrd mire alapozta ezt a javaslatát, ma sem ismert, mivel levele, akárcsak az expedíció anyaga, szintén titkosított irat lett. A High Jump rejtélyes lezárása, a szokatlan titkolózás és Byrd atomfegyverekkel kapcsolatos sürgetése azonnal találgatások sorát indított el mind a sajtóban, mind katonai berkekben. Forrestal védelmi miniszter sem kerülhette el a szóbeszédet, különösen mivel ő maga is híres volt arról, hogy a későbbiekben mentális problémákkal küzdött, és hajlamos volt összeesküvés elméletekben hinni.
1949-ben tragikus körülmények között máig vitatott módon hunyt el. Mindez még tovább táplálta a High Jump körüli titokzatosság légkörét. Most pedig nézzünk meg néhány érdekességet, amik az expedíció visszatérte után történtek. 1947. június 24-én egy civil pilóta, Kenneth Arnold átrepült a washingtoni Mount Rainier felett, és 9 különös korong alakú repülőtárgyat pillantott meg. Arnold jelentése szerint a tárgyak furcsán, rángatózva mozogtak, mint egy csészealj, ha végigpattogtatnád a vizen. A sajtó felkapta ezt a hasonlatot, és hamar megszületett a máig használt kifejezés: repülő csészealj. Arnold esete hatalmas média figyelmet kapott, és az azt követő hetekben egész Amerikából érkeztek bejelentések azonosítatlan repülőtárgyakról. 1947 nyarán valóságos csészealj-mánia bontakozott ki. Százával láttak titokzatos égi jelenségeket. A jelenség komolyságát mutatta, hogy az Egyesült Államok hadserege is vizsgálni kezdte a bejelentéseket, kizárva először a szovjet eredet lehetőségét. A Szovjetunió hivatalosan tagadta, hogy bármi köze lenne a repülő csészealjakhoz. Ebben a feszült légkörben történt a 20. század egyik leghíresebb UFO eseménye, a Roswell-i incidens. 1947. júliusának első napjaiban a Új-Mexikó állambeli Roswell városa mellett egy mezőn különös törmelékre bukkant a helyi farmon dolgozó W.W. Mac Brazel. Brazel július 7-én értesítette a Roswell-i 509. bombázó ezred támaszpontját a leletéről. Másnap, 1947. július 8-án a Roswell Army Airfield sajtótisztje, Walter Haut hadnagy meglepő közleményt adott ki a sajtónak. A közlemény szerint a bázis személyzete egy repülő csészealjat, Flying Disc foglalt le a közeli ranch területén. A hír bombaként robbant. Szó szerint az AP, az United Press és számos újság világszenzációként hozta le, hogy az amerikai hadsereg idegen járművet fogott. A Roswell Daily Record című helyi lap óriási betűkkel a címlapon hirdette: az RAF elejtett egy repülő csészealjat. A szenzáció azonban mindössze néhány óráig tartott. Július 8 estéjén a hadsereg felsőbb vezetése már igyekezett megváltoztatni a történetet. Roger Ramey dandártábornok, az amerikai 8. légierő parancsnoka még aznap este sajtótájékoztatót hívott össze a texasi Fort Worth támaszponton. Ramey tábornok a kamerák előtt kijelentette, hogy nem repülő csészealj, hanem csupán egy ártalmatlan meteorológiai léggömb roncsai kerültek elő Roswell mellett. 30 évvel később azonban az ügy újra élett. A 70-es évek végén több az eseményben részt vett személy megszólalt. Köztük Jesse Marcel, a hírszerzőtiszt, aki a roncsokat kezelte. Marcel 1978-ban interjút adott, amelyben kijelentette, hogy annak idején hazudni kényszerültek. A tárgy, amit Brazel rancsán találtak, egyáltalán nem hasonlított egy léggömbre vagy radarreflektorra. Marcel úgy fogalmazott: a roncsdarabok nem erről a földről származtak. Vagyis meggyőződése, hogy földön kívüli eredetű anyagot fogtak a kezükben. Ami azonban a nyilvánosság előtt lejtve maradt. Sokak szerint ekkor alakult meg az első UFO-kkal foglalkozó titkos kormányzati bizottság. A pletykák és később előkerült dokumentumok alapján 1947. szeptemberében hozták létre a Majestic 12, MI-12 nevű szigorúan titkos testületet, melynek feladata az idegen űrhajók felkutatása, begyűjtése és tanulmányozása volt. Az összeesküvés elméletek szerint Truman elnök személyesen rendelte el a Roswellnél zuhant ismeretlen jármű ügyének eltusolását és egy szakértői csoport felállítását. 1984-ben előkerült egy állítólagos titkos memorandum, az úgynevezett Truman-Forrestal levél, amely 1947. szeptember 24 keltezéssel utasítja Forrestal védelmi minisztert és dr. Vannevar Bush tudóst, az atombomba program egyik kulcsfiguráját, a Majestic 12 művelet elindítására. A dokumentum szerint a bizottság 12 tagja vezető tudósokból, katonatisztekből és kormányzati tisztviselőkből állt, köztük Forrestal, mint védelmi miniszter, valamint olyan neves személyek, mint dr. Vannevar Bush, Roscoe H. Hillenkoetter admirális, a CIA első igazgatója, Nathan F. Twining tábornok, az USAF tábornoka, és mások.
A Majestic 12 feladata lett a Roswellnél talált idegen technológia kiértékelése, az esetleges idegen lények tetemeinek vizsgálata. Több szemtanú ugyanis arról is beszélt később, hogy kis, szürke testeket láttak a Roswelli roncsok között. És általában a földön kívüli ügy teljes titokban tartása. Truman állítólag szóbeli utasítással is nyomatékosította, hogy az idegen létformák létezése a legmagasabb szintű titkosítás alá essen, még az atombomba titkánál is magasabb kategóriába. Érdemes megemlíteni, hogy 1947. szeptember 23-án, egy nappal a Truman-Forrestal memó dátuma előtt, az amerikai légierő egyik tábornoka, Nathan Twining levelet írt a hadsereg hírszerzésének, amelyben leszögezte, a repülő korong jelenség valós és nem képzelet szüleménye. Twining tábornok szerint az objektumok szilárd szerkezetűek, leírásuk szerint korongszerűek, nagy sebességgel és manőverező képességgel bírnak, és nincs bennük hagyományos pilótafülke. James Vincent Forrestal sikeres Wall Street-i bankárból lett államférfi. 1940-től a haditengerészetnél szolgált, előbb helyettes, majd 1944-től tengerészeti miniszterként, ahol kitűnt szervezőkészségével és energiájával. A High Jump hadművelet visszatérése után Byrd admirális azonnal nekitett jelentést, méghozzá 4 szem közt. Ezután Forrestal karrierjen meredeken felfelé kezdett ívelni. Truman elnök 1947 őszén a Védelmi Minisztérium élére nevezte ki. Forrestal pályája csúcsára ért. Ő lett az Egyesült Államok első védelmi minisztere, közvetlenül irányítva a hadsereget, a haditengerészetet és a légierőt. 1949 elejére Forrestal idegkimerültség jeleit mutatta. Egyre paranoiásabban viselkedett. Közeli barátai szerint úgy érezte, idegen ügynökök figyelik minden lépését. Forrestal egy alkalommal állítólag az éjszaka közepén egy riadó szirénára ébredve az utcára rohant, és azt kiabálta, támadnak az oroszok. Bár ezt később orvosa cáfolta, az eset bekerült a köztudatba, Forrestal labilis lelkiállapotának bizonyítékaként. Truman elnök környezetében többen úgy vélték, Forrestal mentális állapota alkalmatlanná teszi őt a posztjára. Ráadásul politikailag is elszigetelődött. A sajtóban a befolyásos újságíró Drew Pearson hadjáratot folytatott ellene, Amerika legveszélyesebb emberének nevezve őt, és azt állítva, hogy ha nem távolítják el, új világháborút robbanthat ki. 1949. március 28-án Truman elnök végül felmentette Forrestal tisztségéből. Az indoklás szerint a miniszter kimerültség miatt távozik. Forrestal barátai szerint az elbocsátás rettenetesen megviselte őt. Úgy érezte, cserben hagyták. Távozásakor magával vitte személyes naplóit és feljegyzéseit, amelyeket a hírek szerint a Pentagon tisztviselői azonnal lefoglaltak. E feljegyzések körül máig találgatások vannak. Egyesek szerint Forrestal naplója tartalmazott utalásokat az UFO-kkal kapcsolatos igazságra, és ezért kellett azt eltitkolni. Forrestalt először egy Floridában található barátja birtokára vitték pihenni, majd április elején a washingtoni Bethesda haditengerészeti kórház zártnosztázira szállították, hivatalosan idegkimerültség és depresszió diagnózissal. A kórházban Forrestalt szigorú megfigyelés alá helyezték. Orvosa, George Rains kapitány eleinte biztatónak látta a javulást. Forrestal fizikai állapota javult, kb. 5-6 kilót, gyarapodott is a súlya. Úgy tűnt, a terápia használ. 1949. május 21-én este Forrestal testvére, Harry meglátogatta, és megdöbbenve tapasztalta, hogy a kórház ígéretével szemben nem biztosít őrséget Forrestal ajtaja előtt. Harry attól tartott, bátyja önveszélyes lehet, de azt mondták neki, James már jobban van. Tragikus módon ez a döntés másnap hajnalban vált végzetessé. 1949. május 22-én, vasárnap hajnali 1 óra 50 perckor Forrestal kórházi szobájának ablaka kitárult a 16. emeleten. Mire a személyzet reagálni tudott, Forrestal teste már a 3. emeleti kiszögellésen feküdt összezúzva. Amikor megtalálták, csak pizsamája alsó fele volt rajta. A pizsamaöve, selyemzsinórja a fűtőtesthez kötve lógott ki az ablakon. Úgy festett a jelenet, mintha Forrestal a zsinórt az ablakráccsal akarta volna használni, hogy kimásszon, vagy mintha valaki megpróbálta volna kötéllel leengedni, majd a kötél elszakadt volna.
A kórházi jelentés szerint Forrestal halálát nagy magasságból való leesés során szerzett többszörös súlyos sérülések okozták, és hogy a beteg viselkedése a kórházban depresszióra utalt. A vizsgálóbizottság végül arra jutott, hogy a halálesetben idegen személy nem volt vétkes, vagyis a haditengerészet hivatalosan öngyilkosságnak nyilvánította az esetet. A Wilcatz jelentésből például kiderült, hogy Forrestal kórtermében az ágyán szilánkos üvegtörmeléket találtak a halála után. Ez arra utal, hogy a végzetes esés előtt valami dulakodás vagy legalábbis zavarkeltés történhetett a szobában. Talán egy pohár vagy üveg tört össze. Ezt a tényt korábban soha nem említették. Akárhogy is, Forrestal halálának körülményei rengeteg találgatást szültek. Kinek állhatott érdekében eltenni láb alól az ex-minisztert? James Forrestal halálát követően alig 2 hónappal, 1949. júliusában az Egyesült Államok végleg pontot tett a Nemzeti Katonai Hivatal átszervezésére. Megalakult a ma is ismert Védelmi Minisztérium, immár Forrestal nélkül. Utódai, előbb Louis Johnson, majd mások folytatták a munkát és a titkok őrzését. Hogy valóban létezette a Majestic 12 vagy sem, arról tovább folyt a vita a következő évtizedekben. Az UFO észlelések viszont nem szűntek meg. 1948-ban az amerikai légierő elindította a Project Sign, majd Grudge nevű programokat, melyeket aztán a híres Blue Book Project követett. Mind azzal a céllal, hogy kivizsgálják és többnyire cáfolják az UFO-kkal kapcsolatos jelentéseket. 1952-ben újabb UFO hullám söpört végig Amerikán, még Washington DC felett is jelentettek ismeretlen fényeket a radaron. A pletykák szerint 1954-ben maga Eisenhower elnök is találkozott földön kívüliekkel. Összegzésként elmondhatjuk, hogy bár a történészek szemszögéből 1947 csupán a korai hidegháború indulásának egyik éve, az UFO kutatók és összeesküvés hívők számára ez az év a földön kívüli találkozások és a kormányzati eltussolások időszakának kezdete. James Forrestal személye pedig összeköti a korszak főbb szálait. Ott találjuk őt a hatalom csúcsán, amikor a csészealjak először felbukkannak. Valószínűleg részese volt a titkos intézkedéseknek. Majd 2 éven belül kegyvesztett lett és meghalt, körülményei máig tisztázatlanok. Ahogy egy 1990-es évekbeli újságcikk megjegyezte, Forrestal rejtélye a modern idők egyik összeesküvés alapköve. Akármi is az igazság, az eset megtanította az embereket arra, hogy néha a legmagasabb helyen lévők élete is felfoghatatlan titkokkal terhes. Forrestal neve ma már nem csak egy történelmi személy. A róla elnevezett hadihajó, a USS Forrestal emlékeztet rá, illetve a washingtoni Forrestal épület, de emlékét azok is őrzik, akik szerint a csillagok mögött lapuló igazságért akár az életével is fizethetett. Mi is történt valójában 1947 fagyos nyarán a Föld legdélibb pontján? Vajon Forrestal tényleg túl sokat tudott az idegenekről, és ezért kellett meghalnia, vagy pusztán egy tragikus sorsú ember volt, akit felőröltek a földi hatalmi harcok? Szerinted mi az igazság? A véleményedet írd meg kommentben, és ne felejts el feliratkozni a csatornára, valamint lájkolni a videót. Köszönöm, hogy megnézted ezt a hosszú videót. Találkozunk a következő videóban. Először a kommunisták lesznek az ellenség, ez lesz az űrügy a fegyverkezésre. Aztán a terrorizmus lesz az ellenség, ez egy globális fenyegetés lesz, amely mindenkit érint. Ezután az őrült államok, és végül az aszteroida veszély következik. Azt fogják mondani, hogy az űrből jön a fenyegetés. És az utolsó kártya az idegen kártya lesz. Azt fogják mondani, hogy földön kívüli invázió fenyeget minket, és ezért kell űrfegyvereket építeni. És ez mind hazugság. Wernher von Braun.